Az alapszakaszban a keleti régióban szerepelt az NKK 5-ös együttese, amely egy utolsó másodpercben kapott kosárral lecsúszott az országos tábláról, így a regionális bajnokságba kapott besorolást. Abban a sorozatban 16 csapat közül a legjobbnak bizonyult az északkeleti régióban a Ferenczi Tamás által irányított együttes. Május végén Nyíregyházán rendezték meg a régiós bajnokok országos döntőjét, amelyet 100%-os teljesítménnyel nyert meg a házigazda NKK 5-ös. Délről a Szentesi KK csapata volt Nyugat-Magyarországról a Soproni Tigrisek, míg középről pedig a Gödiese csapata képviselte az ország középső régióját. Mind a három mérkőzésünk rendkívül szoros volt, 6-8 pontos különbségekkel sikerült nyerni. Mondhatom azt, hogy egy nagyon kiegyenlített mezőny volt. Ami pozitívum, hogy a srácok annak ellenére, hogy életükben még három mérkőzést 24 órán belül nem játszottak le. Rengeteg tartalékenergiát tudtak mozgósítani, és kritikus pillanatokban sikerült ezeket a szoros mérkőzéseket megnyernünk. Az NKK 5-ös négy korosztályban U14, U12, U11 és előkészítő öt csapatot versenyeztetett az elmúlt szezonban. A klub elnöke szeretné, ha a jelenleg 110 kosarasnál a jövőben több fiatal pattogtatná náluk a labdát. Mindenképpen bővíteni szeretnénk, jövőre csatlakozik az egyesületünk a kosárpalánta programhoz. Az 5-ös gyakorló iskolában szeretnénk indítani, hogy a nevében is benne van egy kosárpalánta csoportot, az 9-10 éves gyerekek lesznek. Itt szeretnénk egy iskolai testnevelő közreműködését megnyerni, majd nagyjából ez már azt hiszem, hogy meg is van. Ez egy külön bajnokság, országos lefedettségi bajnokság, igaz, hogy csak ilyen jambori versenyek vannak benne, de akkor is itt már gyerekek versenyeznek, illetve jövőre U16-os korosztályba indít egy csapatot az egyesület. Az NKK 5-ös kosarasai június végéig edzenek, a serdülők pedig még két mérkőzést játszanak Kassán. A klub idén ősszel is megrendezi az 5-ös kupát, amelyen 8, közte 3 külföldi U16-os együttes lép majd pályára.